Kedves közönségünk, színházunknak fontos az akadálymentesítés. Ezért mai előadásunkat látássérült vendégeink audionarrációval követik. Középiskolai magyar tanárként dolgoztam, amikor az egyik kolléganőm megkeresett ezzel, hogy hallottad, hogy a Színművészeti Egyetem indít egy új képzést, egy audionarrátor képzést, és hogy teljesen ingyenes ez a program, mert ez egy modellprogram, és hogy jelentkezzünk, és azonnal gépezültünk, hogy beadjuk a jelentkezést, és akkor mondtam, hogy várj, én nekem semmiféle kapcsolatom nincs látássérültekkel, el se tudom képzelni, hogy mi ez, úgyhogy én így inkább nem adnám be ezt a jelentkezést, mert szerintem nem is nekünk szó lesz, hanem többnyire inkább olyanoknak, akik gyógypedagógusként végeztek, úgyhogy szerintem ezt engedjük el. Aztán utána kérdeztünk, és kiderült, hogy abszolút nem várnak ilyenfajta előképzettséget, sőt, sokkal inkább keresnek olyanokat, aki valamilyen művészettel kapcsolatos, vagy színházban, vagy ilyen helyen dolgozik. És aztán így beadtam a jelentkezésem, és így sikerült felvételt nyerni a Fogyatékos Személyek Esélyegyenlőségért, Nonprofit Kft. Indította, és a Színmű ezt a képzést. Azóta nem volt, tehát ez 2014-ben kezdődött, és azóta nem volt képzés. Befejeződik a vetítés, feljön a fény. Hanna és osztálya egy múzeumban állnak. A gyerekek között ott van Zsófi kerekesszében, Búcsú és Szabika is. Hanna magához tér az álmodozásból. Úgy kell elképzelni, hogy ugye a látássérülteknek előre fenntartott helyek vannak, ami azért fontos, hogy akinek még van látásmaradványa, azt tudja használni. Tehát általában mindig foglalunk helyeket az első sorba, és az olyan 6-7 körül. És akkor ugye regisztrációhoz kötött az, hogy részt vegyen, illetve hogy audionarráció legyen, de minden előadás audionarrációval kísért. Csak ennyi, hogy kérünk egy regisztrációt, hogy tudjuk, hogy szükség van rám, vagy sem. És akkor meg szoktam ezt kérdezni, hogy hová szeretnének ülni. És akkor, amikor kiválasztjuk a helyet, és már itt vannak a színházban, akkor szoktam javasolni azt, hogyha hogy az élő akusztikát hallják, hogy ne használják mind a két fülest, csak az egyiket. És ez általában ugye a jobb oldalon szoktunk ülni, és akkor, vagy szoktak ők ülni, és akkor a látássérültek, és akkor jobb oldalon van egy hangszóró, és ezt egy picit tompítsa, inkább azt szoktam javasolni, hogy ezért a jobb fülükre tegyék. De hát kinek hogy kényelmes van, akinek hangos, esetleg az előadás, akkor felteszi mindent, és egy picit ezzel is tompítja. Van két ilyen kis pici berendezés, amit a színpadon fogunk elhelyezni, illetve egy nagyon picit lehet, hogy a színpad fölött lesz. Ez nagyon jól veszi a színpadon lévő hangot, és az az okossága ennek az eszköznek, hogy differenciális, kiszűri a háttérzajokat teljesen, tehát nem fogja hallani a hallássérült, hogy valaki mondjuk dobog a színpadon, hanem kifejezetten a beszédet. És ez egy olyan okos eszköz, hogy két eszköz is kommunikál egymással, és tudja, hogy melyik az elsődleges. Ez kommunikál velük, jelet ad nekik, és így, ha valaki hallókészülékesként jön a színházunkba, akkor csak a hallókészülékén átállít, és azon keresztül hallja, tehát ez kifejezetten neki segít, tehát ezt nem lehet megosztani, ez a személyre szóló, és a hallókészülékén keresztül hallja a tökéletes és gyönyörű hangot. Volt szerencsém kipróbálni hallókészülékkel is, nagyon-nagyon jó. Ha valakinek nem átállítható a hallókészüléke, ilyen telefontekercsesre, vagy nincs jól beállítva, akkor itt van egy ilyen kisebb jack kimenet, akkor feltesz egy fülhallgatót, amit szintén majd mi is tudunk biztosítani, és akkor pedig a fülhallgató ugye a hallójáratra rásimul, és akkor azon keresztül, tehát végül is a hallókészüléket nem befolyásolja, de mégis segíti a hangosítást.
Vannak az előadásban néha váratlan dolgok, vagy olyasmi, ami nincs benne a szövegkönyvben, és ezért nekem sincs benne az audionarrációs szövegkönyvben, de természetesen ezeket is igyekszem narrálni. Például, még ez nem feltétlenül egy baki, de mondjuk van egy köszöntés, és az igazgató úr mondjuk egy beszéddel kezdi az előadást, tehát még nem megy fel a nézőtéren a függöny, akkor elmondom, hogy ki jön ki, hogy néz ki, átad egy csokor virágot, tehát ezeket is mindent narrálok. Szerintem ez hozzá tartozik, szóval mindig amit látok, igen, azt próbálom elmondani.